Üdvözlök mindenkit, Necroclim vagyok, jön egy kis Battlefield, rég nem volt, hölgyeim és uraim, miközben elmondom a mondókámat, amit szeretnék elmondani ebben a videóban, addig megkérlek titeket, hogy gondolkodjatok, illetve írjátok le a komment szekcióban, mi legyen a következő Battlefield téma, amit szívesen látnátok, hogy csináljak róla videót, akármi lehet ezen a téren, de ebben az apró kis videóban szeretnék beszélni egy ilyen kis mellékes témáról, mivel hogy annyi ilyen Battlefield faszon klippen van, hogy nem tudom már hova tenni őket, így gondoltam. Hát beszélgessünk arról, hogy a gamerek már megint győzelmet arattak a EA DICE páros felett, illetve általánosan mondhatni a gaming felett ezzel, ha tekintve azt, hogy az EA és a DICE az egyik legnagyobb játékkiadó, illetve készítő páros, úgyhogy, és ha Battlefieldre került a sor, a közösség újra megmutatta, hogy ereje van, és meg tudja fordítani egy játéknak az állását ebből a szempontból. Aki követi a Battlefield 5 híreket, az tisztában van azzal, hogy az elmúlt időben a Battlefieldben kettő nagyobb patch érkezett, és ilyen fix. Az egyik leginkább arra volt fókuszálva, hogy megnövelték a TTK-t, vagyis a time to kill-t, vagyis az időt, amely szükséges ahhoz, hogy megölj valakit. Na most, ezzel még baj nem lett volna, a baj ott volt, hogy a probléma a játékban nem ott kezdődött, hogy ezt kellett volna, ezt a megoldást kellett volna csinálni, és a mögötte lévő magyarázat a DICE részéről az az volt, hogy hát szeretnék, problémáik vannak, kérjük a core játékosokat, hogy értsék meg, hogy problémáik vannak azzal, hogy új játékosokat vonzanak be a Battlefield 5-be, és amiatt, hogy jobb legyen a élményük az új játékosoknak, ezért ők megnövelték azt az időt, ami szükséges ahhoz, hogy leteríts valakit. És így egyszerre a közösség így nézett, hogy nektek mi bajotok van? Egyáltalán nem az a probléma, hogy a TTK az túl gyors volt. Mert igen, a Battlefield 5-be a többi Battlefieldhez képest gyorsabban lehet ölni egy picit. És az egyetlen egy dolog, na jó, nem az egyetlen egy dolog, de az egyik legfontosabb dolog, amiért senki, egy videó se, egy gamer sem panaszkodott ebbe a játékba, az pontosan az az idő volt, amennyi szükséges ahhoz, hogy megölj valakit. Szóval a TTK-re senki nem panaszkodott. Minden másra panaszkodtak. De arra nem. Végre kaptunk, őszintén szóval még mindig úgy gondolom, ennyi idő után is a Battlefield 5 az a Battlefield, amit ha nem vettél meg, akkor lemaradt egy fasz a játékról, bocsánat, egy fasz a Battlefieldről. Mert a Battlefield 4 óta nem szórakoztam olyan jól a Battlefield 5-tel, sőt Battlefield 3 is kurva jó volt ebből a szempontból, nem tudom miért mondanom, de tényleg jó volt, mert úgy hiányzik kb. És végre a Battlefield 5-ben olyan gameplayt, bocsánat, olyan gunplayt, illetve time to kill-t, illetve hogy összességében tök jó skill alapú lett a játék, és erre eltolták az egészet, ugye Battlefield 1 irányába. Na, mi történt? Fel is háborodott a jó nép, rendesen fel is háborodott a jó nép, és olyan visszhangzott keltettek, hozzá kell tegyem, hogy ez a köszönhető volt a legnagyobb Battlefield videósoknak is, mint Jack Frax, vagy Level Cap, vagy Vesti, szóval mindazok, akik még mai napig Battlefieldet csinálnak, közös hanggal szólaltak fel az EA, illetve a DICE ellen, hogy ez egy rettentő buta lépés volt. Ennek köszönhetően, ugye a világ tudomást szerzett erről, mert nem kavart belőle a DICE nagy hírt, hogy ez egy ekkora nagy változás lesz, ennek köszönhetően a DICE végül visszaforgatta a TTK-t a régire. Ráadásul, ezt kapaszkodjatok meg, ráadásul amikor bevezették ezt a hosszabb TTK-t, akkor külön választották a jó népet, csináltak egy core a régi megmaradt eredeti TTK-s játékmódot, Conquestet, és az újra bevezették az új Battlefield 1-szerű TTK-t, és így nem elég, hogy
a régi Battlefieldekhez képest kevesebben játsszák a Battlefield 5-öt, még azt is szétválasztották, értitek? Mert őszintén szólva a régi TTK tényleg százszor jobb volt, mint az új TTK. Mindenkinek nem az volt a vágya, visszamenjen Battlefield 1-re, mert az egy shitfest volt. Ugye mindenki Battlefield 5-öt és egy új DICE által tényleg két év alatt kikollódott gunplay, ilyen fegyverjátékot élvezte volna. Na, de a lényeg az, hogy a közösség ebből a szempontból egyszer egy olyan visszhangot keltett, hogy a DICE konkrétan két hét alatt visszaforgatta a TTK-t a régire. A 21. században a gamerek már nem gyerekek. Nem gyerekek játszanak ilyen játékokkal már. Természetesen gyerekek is játszanak ilyen játékokkal, de most jelenleg vagyunk abba a generációban, játékok terén, mint amiben én is beletartozom, akik gyerekkorba kezdték és felnőttünk, tapasztaltak lettünk, iskolába jártunk, olyanokat tanultunk, hogy gazdaság, olyanokat tanultunk, hogy matematika, fizika és programozás. Tehát eljutottunk onnan ide, hogy nem tudunk semmit a játékokról, és most már mindent tudunk a játékokról, a gazdasági modelljüket, a programozási rendszerüket, a matematikájukat, olyanokat csinálunk, olyan szoftverek állnak rendelkezésünkre, hogy le tudjuk tesztelni a pingünket, le tudjuk tesztelni a network kapcsolatunkat, és kiművelődtünk. És a játékcégek még mindig azt hiszik, hogy hülyére tudnak minket venni. Már rég nem tudnak minket hülyére venni. Egy YouTube-os, aki Battle Nonsense névre hallgat, ő azzal foglalkozik, hogy olyan játékokban, mint a Battlefield, leteszteli a szervereket, konkrétan, hogy milyen kapcsolat van a szerver és ugye maga a játékos között. Annyira jól csinálja, amit csinál, hogy a DICE, kapaszkodj meg, a DICE megengedte neki, hogy ő saját maga tesztelje le a Battlefield ugye net kapcsolatát, és felmérje a TTK-t és a TTD-t, vagyis a Time to Death, vagyis hogy milyen gyorsan halunk meg, ő csinálja meg. Erre biztosítottak neki egy szervert, és rendelkezésre álló 63 főt, hogy ezt teljes mértékben le tudja tesztelni, illetve ugye nyilvánosságra is hozta, természetesen, még egyszer mondom, Battle Nonsense a neve a gyereknek, érdemes megnézni, hogy mennyire rossz a Battlefield 5-ben a Time to Death, vagyis rengeteg a csomagvesztés közted és a gép és a szerver között, és emiatt van az, hogy úgy érzékeled, hogy rettenetesen gyorsan halsz. Valójában nem halsz gyorsan, csak mivel van egy ilyen kis delay, csúszás, amire rájön a ping, a csomagvesztés, minden, úgy érzékeled, mint hogyha egyszerre egy golyótól haltál volna, de valójában nem, csak egyszerre kapod be azt az összes golyót, damage-et. Konkrétan ez történik, egy fantasztikus elemzést csinált. Szóval itt tartunk, már nem vagyunk kis hülye gamerek, legtöbben felnőttek játszanak ezekkel a játékokkal, akiknek valamiféle képzettségük van afelé, amitől a játékkészítő cégek azt hiszik, hogy még mindig hülyére vehetnek minket, de már kurvára nem. És ideje fölébredniük. A másik elmélet, amit szeretnék gyorsan veletek megosztani, hogy mi van, hogyha, ez csak az én nekro összeesküvés elméletem, tudjátok, ilyen. Majd meglátjuk, mit írtok erre, ha eljutottatok eddig a videóval, persze. A másik elmélet az, mi van, hogyha, mert ugye van az EA, a kiadó, akinek a tulajdona a DICE, illetve egy olyan szerződési feltételben vannak, ami konkrétan tulajdonná teszi a DICE-t az EA-nek, szóval, de... Ugye a DICE-nak legtöbbször a játékkészítőknek maguknak van egy elképzelésük a játékról, és ahányszor belemerülök, hogy hogyan készül egy játék, és mi az elképzelés róla, azt veszem észre, hogy maguk a készítők, a programozóknak egy jó indulatú és nagyon grandiózus elképzelésük van a játékukról, és ahogyan szeretnék megvalósítani. Viszont a
kiadó, mint az EA ebben az esetben is rengetegszer szól bele ebbe a játékba, illetve csökkenti le a fejlesztési időt, határidőket húz fel és szab meg, ezáltal maguk a készítők kénytelenek lejjebb adni abból az elképzelésből, ami van, és egy rusholt kiadást adni a játékukba. Sajnos tényleg időhöz vannak kötve, számokhoz vannak kötve, mennyiséghez, eladásokhoz, mindenhez vannak kötve, és az az alkotói szabadság, ami például meg lenne a DICE-nak, az nem feltétlenül van meg pontosan az EA befolyása miatt. Na emiatt én arra gondolok, hogy van valaki nagy ész ott a DICE-nál, aki azt mondja, hogy hé gyerekek, figyeljünk már, csináljunk már valami népszerűtlen intézkedést, jó? Csináljunk valami népszerűtlen intézkedést, adjuk le az infót ezeknek a videósoknak, ezek a videósok ezt kell, hogy elmondják, hogy ez mekkora egy szar intézkedés, és földig kell húzzanak minket, illetve az EA-t, ezáltal nem jön be pénz, ezáltal mi változtatnunk kell rajta, hogy bejöjjön pénz, értitek? Tehát egy ilyen fordított pszichológiával csinálnak reklámot, illetve népszerűsítik a játékot, hogy végül akkor de mi jó fiúk voltunk, mi hallgattunk a közösségre, és visszafordítottuk, vagy jobbá tettük. Tehát amikor az EA mond egy döntést, és a DICE az tudja, hogy az nem lesz túl jó annak a játéknak, akkor leadják a drótot, figyelj, erre készülünk, ezt nem kéne, hogy megvalósuljon. A videósok besegítenek, hogy ez ne valósuljon meg, és akkor az EA is kénytelen hajlani, mert a gamer világ ellenük fordul, így is a világ, illetve Amerika 100%-osan biztosan a legrosszabb cégének van kitulálva az EA, és a legrosszabb cég, aminek dolgozni lehet, az az Electronic Arts jelen pillanatban Amerikában, egy felmérés szerint. Úgyhogy, és emígy is nem áll a népszerűség listán, és amikor a gamerek visszanyomnak, akkor kénytelen az Electronic Arts is némileg alakítani a dolgokon, és az EA-nek több bocsánat, és a DICE-nak több szabadságot adni. Nem tudom, mit szóltok ehhez? Én megesett, hogy ezt csinálnám. Hogyha egy kiadónak a tulajdoni kezében lennék, és az nem engedné meg, hogy saját szájízem szerint alakítsam a játékot, illetve hogy is mondja, beleszólna túlságosan olyan kór dolgokba a játékban, ami népszerűtlenné tenné a játékomat, és ezáltal elesnék konkrétan hatalmas vagyontól, mert a gamerek nem hülyék manapság, akkor ezt csinálnék egy ilyen fordított trükk, hogy jó van, megcsinálom, amit akarok, de a befolyásoló videósornak leadnám a drótot, hé, figyeljetek már, kéne a segítségetek, húzzátok le a sárga földig, és akkor majd vissza lesz változtatva. Na, konkrétan mint ilyesmi történt a TTK esetében is, és most a DICE januárban, hölgyeim és uraim, kihoz majd végre egy fixet, ahol fixálják a killcamot, remélhetőleg, eddig úgy néz ki, hogy fixálják ezt a TTD-t, vagyis a Time to Death-et, a halál, hogy mondjam, az idő, ami a halálhoz kell című dolgot, és végre valódi javítást fognak hozni. Nem egy gyors, hogy is mondjam, szőnyeg alá söpörjük dolgot, amit a TTK-jel csináltak. Ez egy elgondoló trükk. Nekem van egy ilyen érzésem, hogy ez állt a háttérben, mert mind a három videós egy hangon, a legnagyobb videósok ugye egy hangon szólaltak föl arra, hogy hé, hát ez itt szar volt. Mit szóltok mindehhez, srácok? Hogy látjátok ti a dolgot? Kit tudnak még palira venni a kiadók? Szerintem manapság már nem kell, nem szabad lebecsülni a gamereket, mert azok a gamerek, akik egykoron voltak, azok már felnőttek és kiművelődtek. Aki nem is művelődött ki, már annyi ideje játszik játékokra, hogy hülyére nem lehet már venni senkit. Ebből a szempontból. Nos, srácok, én nagyon köszönöm a figyelmet, tetszett a videó, dobj egy lájkot, egyetértesz velem, dobj egy lájkot, iratkozz föl, kommenteket a komment szekció, illetve Facebookon is várom, Discord szervedünk a videó leírásában, bárki csatlakozhat halál nyugodtan. Nagyon köszönöm a figyelmet, sziasztok!